A Trianonban elrabolt, majd 1941-ben visszafoglalt délvidéki területeken több partizántámadás érte a Magyar Honvédség, a Csendőrség és a rendőrség alakulatait. A magyar hadvezetés a hadra kelt seregek törvényei szerint razziát rendelt el, melynek során több ezer szerb, zsidó és roma származású személyt végeztek ki. Képíró Sándort, mint csendőrszázadost Újvidékre vezényelték, és részt vett a razziában, mint ellenőrző tiszt. 1945-ben az orosz hadifogság elkerülése véget Ausztriába menekült, majd onnan Argentinába emigrált. 1996-ban 51 évi emigráció után tért vissza Magyarországra, Budapesten telepedett le, bejelentett lakása volt. 10 év után, 2006-ban a háborús bűnösök után kutató zsidó szervezet, a Simon Wiesenthal központ vezetője, Efraim Zurov feljelentést tett ellene a magyar igazságügyi szerveknél az általa állítólag Újvidéken elkövetett háborús bűntettek miatt. Az akkor 92 éves képíró ellen példátlan zaklatási eljárás indult, izraeli televíziós stábok az utcán molesztálták, lakására is elmentek. Durván sértegették, fenyegették. I've come to ask you about your part in the cold-blooded murder of over 1,000 people in 1942, Mr. Kapira. Mr. Kapira, you've got blood on your hands, haven't you? A lot of blood on your hands. He has nothing to say. Can I ask you why he ran away to Argentina then? It has been enough. Mr. Kapira, is it time to face justice? Because az igazsággal szembenézni, nem? Nem érdekel, sem maga senki. I don't want to know what you are looking Nem for. érdekel. Did anybody have anything? Majd a törvényszék elintézi. A törvényszék. Why did you go to court then? To face justice? 2011 májusában a fővárosi bíróságon kezdődött pere sárga csillagot viselő zsidó közönség részvételével. A bíróság Képíró Sándort július 18-án bizonyítékok hiányába felmentette az ellene kreált vádak alól. Volt csendőrszázados vádlottak, az ellenére ment a BTK
265. szakasz szerinti háborús bűntett vágyja alól felmenti. A 97 éves képírót az eljárás egészségileg annyira megviselte, hogy 2011. szeptember 3-án elhunyt. Imádkozzunk! Örökkévaló Isten, Atyánk, mi Urunk Jézus Krisztusért, hálát adunk Te néked, hogy eme gyász Isten tiszteletünkön figyelmünk emberi középpontjában álló testvérünk oly szinte évszázados életet élhetett, amely a Te színed előtt játszódott le, amely nem ismert árulásos kitérőket, megalkuvásos gyengeségeket és embertelen emberségeknek luciferi kiadásait. Köszönjük, hogy vele voltál születésében, tanulmányaiban, vele voltál világvándorlásában, minden munkájában, fájdalmainak könnyes zuhatagában, és örömeinek nótás, dalos kedvű, mindenki által annyira szeretett és becsült harmóniájában. Köszönjük, hogy vele voltál életében, vele vagy halálában és feltámadásában, a Te színed előtt való színről színre látás birodalmában megjelenésig. Mi is követjük ezen az úton, kérünk, vigasztalásodat ad mindnyájunknak, és mindenek felett elhunyt testvérünk családja tagjainak, lányának, Magdolának, fiának, Sándornak, feleségével, Roxánnal együtt, 3 unokájának, Marianne, Augustina, Mátyás és az unokavőlegény Rókénak. Légy a sarkadi unokatestvéri rokonsággal, magányának segítőjével, Kádár Évával, és áld meg minden tettét és sóhaját, védőjével, dr. Zétény Zsolt testvérünkkel, aki roppant ellen áramlatokban csak a Te lelked áramának
sugalmára figyelve állt az igazság embere mellé. Egyetlen élő koszorúba fogd össze, elhunyt testvérünk még élő bajtársait, barátait, ismerőseit, a csendőrbajtási közösséget, a Szemerebertalan Rendvédelmi Történelmi Tudományos Társaság tagjait, az argentínai magyar kolónia ide imádságos, emlékezésteljes szeretetüket küldő közösségét, minden szeretetteljes gyászoló. Jézus Krisztusért, mi Urunkért és megváltónkért, a boldog feltámadás reménységében emelj minket magadhoz kegyelmedből. Ámen. Képiró Sándor temetésén vagyunk a Sarkadi temetőbe. Képiró Sándor magyar királyi csendőrszázados, akit 98 éves korában meggyilkoltak. Meggyilkolták, mert hamis vádak alapján bíróság elé citálták, tolókocsiba, infúzió alatt, és halála után úgy nyilatkoztak, hogy hála Isten, hogy meghalt, és örülünk annak, hogy közrejátszhatunk halálába. A gyűlölet népe hangja volt ez. Jelen pillanatban a Ravatalnál vagyunk, magyar gárdisták és magyar érdemű fiatalok tömege jelent meg ezen a temetésen a hozzátartozókon kívül. Reméljük, hogy ez volt az utolsó ilyen temetés, amilyen részt kívánunk venni. Robert Parizon a Sarkadi temetőből. Menjél
biztonságát őrző, megrendíthetetlenül, érted élet, érted haló, magyar népem egyedül, érted élet, érted haló, híven becsülettel vitézül. Számüzetés lett a sorsunk, idegen föld borul ránk. Ne felejts el, ő fiai, éltek szép hazánk. Kakasztoljunk nem legtöbbé, járőrre már nem megyünk. Szeresd őriz kicsi népünk, amikor már nem leszünk. Helyettünk is védjen őket, erre kérünk téged, Istenünk. Semmi baja nem Találkoztam vele sokszor. Én is. Semmi baja nem volt, még nem. most sem. Önálló, ellát, főzött otthon és minden, nem volt semmi baja nem. Halálba kergették. Ez halálba kerget. Meggyilkolták. Igen. Így is lehet fogalmazni. Ez így történt. Köszönöm, uram. Köszönöm szépen. Képíró Sándor ügye egy ember megölésének a történet. Ez egy szabályos gyilkosság. A 5 éves rágalom hadjárat alatt egyetlen kérdés, sok minden elhangzott a vádaskodók részéről, ez nem hangzott el, hogy mit követett el Képíró Sándor. Ezt kevesen vették észre, mert ez túlságosan sok volt a szöveg. De az, hogy mikor, hol, miért okozta akár egyetlen ember halálát, és soha senki a vádlók sem mondták. Tehát itt nem a cselekményt akarták megbüntetni, hanem azt a tényt, hogy Képíró Sándor egy olyan társadalmi csoporthoz tartozott, amely úgy látszik, hogy példaszerűen, példás statutára el kellett volna
sajátítani, vagy egy olyan törekvést jelképezett, amit ő nem képviselt, ugyanúgy ráfogtak. És nem voltak tekintettel arra, hogy ő neki ehhez a lázálomhoz, ehhez a rémálomhoz, ez a kitaláláshoz, az égvilágon semmi köze nem volt. Hát nem kívánom részletezni, de hát különösen zsidó ügyekhez képviselőleg semmilyen tekintetben nem volt. Lehetett volna egy csendőr tisztnek vagy csendőrnek, de nem volt kapcsolódása, se pozitíve, se negatíve. Szolgálati utasításra figyelmeztette a felettesét, ez volt az egyik. A másik pedig valóban megmentette egy 5 tagú szerb zsidó család életet. Annélkül, hogy tudta volna, hogy ez egy zsidó származás volt. Ez most már a perben bebizonyosodott, annélkül. És hogyha megkérdezett, akkor el kell mondani természetesen, hogy a 42-es újvidéki razzia a magyar rendvédelemnek egy sötét foltja volt, kedves riporter úr. Hát mi nem hazafias cselekedetnek ünnepeljük. Ez egy eltévesztett rossz intézkedés, legalábbis végrehajtási módját illetően. Mondjuk utólag. Nem, akkor is az volt. Akkor is az volt, ez már abban az időben kiderült, azonban Képíró Sándornak és sok más tisztességes csendőr és katonatisztnek bűncselekményekhez semmi köze nem volt. De azt meg kell mondani, hogy a magyar hadsereg a második világháború alatt talán a legkevésbé volt okolható kriminális cselekedetekért, de ez a cselekedet nem volt példaszerű, nem volt más. De nem is a csendőrség volt itt a vezető szerepet játszó, hanem a honvédség. Tehát ez egy külön történelmi tény, amit itt nem tudunk megbeszélni, én évek óta foglalkozom vele, higgyék el. Tudom, hogy történt, sok minden jobban tudunk már a 42-es januári idegnapokról, sok mindent jobban tudunk, de azt is tudjuk, hogy ott sok tisztességes, becsületes magyar katona és csendőrtiszt volt, és most a csendőrségről van szó, a csendőrséget diabolizálták, ördögivé igyekeztek tenni, és összekapcsolni úgynevezett náci ügyekkel, ami elég nehéz, ebben az esetben teljességgel lehetetlen. Hát Újvidéken pedig az ott lévő fegyveres erőnek az 1/10 része se állt csendőrre. Tehát azt kell mondjam, hogy valóban Képíró Sándor joggal érezhette, hogy ő teljesen alaptalanul és tisztességes magatartása miatt teszik felelőssé, hiszen azért tették felelőssé, mert szolgálati parancs alapján részt vett, szabályosan részt vett. Amikor azt mondtam, hogy ellent mondott a kiterjesztett fegyverhasználatnak, akkor ezen azt értettem, hogy ennek az írásba való kiadását kérte, ezt ugyanazról beszélünk, és a felettes azt mondta, én se kaptam írásba, én se adom írásba. Képíró Sándor ezek után nem hajtott végre semmiféle törvénytelenséget. Az egy külön kérdés, hogy a razzia során nem a tisztek intézkedtek, hanem a csendőrség tekintetében a járőrvezetők, akik tiszthelyettesek voltak. Tehát a Képíró Sándor, ez is egy téveszme, nem járőr parancsnok volt, ő egy ellenőrző tiszti szerepet játszó személy volt, egy járőrcsoportnak volt a felügyelője, úgy tetszik. A járőrcsoportokon belül a hatósági feladatokat pedig a járőr parancsnokok, a járőrvezetők látták el, a Képíró Sándor legalább 10-12 ilyen járőrvezetőnek volt a felettese. Ezek a járőrök 10-12 helyszínen tartózkodtak, Képíró nyilván nem tartózkodott 12 helyszínen, és lakásokban nem is ment be, amit terhére róttak, azok vagy megtört, vagy meg nem történt esetek, mert nem láttunk halotti anyakönyvi kivonatokat. De nem hiszem, hogy mások szenvedéseit kisebbítenünk kellene, vagy kétségbe kellene. Azt azonban a
az 5 év tapasztalat alapján is. Tehát nem mint védőügyvéd csak, hanem mint aki ő 2006 óta számtalanszor beszélgettem gépíróval. Mint aki számos, hát ez több ezer oldalnyi peranyagot és történeti anyagot nézhettem meg. Mondhatom, hogy itt egy ártatlan ember ellen folyt olyan eljárás, amit nem lett volna szabad megindítani. És Képíró Sándor nem azért halt meg, mert 98 éves volt, hanem azért, mert ez az eljárás tönkretette. Ezelőtt egy esztendővel ő még egy jó kiállású, relatív viszonylag egészséges ember volt. Meggyőződésem, hogy ez a bűn, ez az emberölés, ennek az ódiuma visszaszáll azoknak a fejére, akik felelőtlenül oda dobták volna Képíró Sándort egy olyan követelésnek, egy olyan akaratnak, ami maga is értelmetlen és szélszerűtlen volt.